400. Jó, eljöttünk. Jó bizony. Negyedikes bal 2, tábla mögé, tő. És utána 30 a balon. Jobb egy a híd mögé, de ne korán. 50-re kis bal, majd 150. Kis jobb után még 100 a jobban, és negyedikes 100-zal bal 2 végető, nagy fához fékezel. Negyedikes. 250. Azt a kurva. 250 vége balon, jobb 3, tövön gyorsít, 1 nyom. Szevasz, mi történt ezen a gyorson, mi volt? Hát a biztonságra törekedtünk, végig jöttünk rajta, nem tudtam mire kell számítani felhordás terén. A Matyi figyelt ránk, nagyon úgy el tudtunk mellette jönni. Itt az utolsó, vagy még a sátai részen valami lassító előtt láttuk a Maticsot, elég kacskán álltak a kerekei, úgyhogy utána meg végleg elvettük a gázt. Az előbb sokat hagytál benne, hogy utolérted a Matyit? A kánói gyors? Szerintem igen, egyet mondjuk tolatnom is kellett, de a Matyi miatt is igen. De hát figyel rá, szűkön nem tud sajnos elengedni sehol. Figyelt ránk. Autó rendben van, gumik maradnak? Igen, teljesen jó az autó, a gumikat majd a csapattal átbeszéljük. Lehet, hogy a por miatt változtatunk egy kicsit. Szia Zoli, túl vagyunk a Miskolc rallin. Mesélj, milyen élményekkel gazdagodtál itt a hétvége folyamán? Sziasztok! A tegnapi két gyorsaságén a tavalyi Miskolc rallin már volt szerencsénk megismerkedni. A Bükszent Lászlón szerintem vállalható időt mentünk. A Máinkán még elolvatoskodtuk, próbáltunk biztonságra menni. A mai napon pedig úgy alakult, hogy a reggel az első gyorsan azzal találtam szembe magam, hogy olyan helyeken levágásos, meg felhordásos az út, amit egyszerűen nem is tudtam volna elképzelni. Úgyhogy ezen próbáltam meg a nap folyamán picit gyorsulni, a megfelelő vezetési technikát alkalmazni rá, ami hát nem sikerült igazából, mert a második gyorsan elkövettem egy vezetői hibát, túlfordult a kocsi, tolatnom kellett, és utána utolértük a Matyit, ő próbált minket lehető leggyorsabban elengedni, de hát a szűk részen ez lehetetlen. Úgyhogy ezt az egy hibát leszámítva teljesen biztonságra autóztunk, és több hiba nem volt benne. Első 10 környékére vártad magad, elégedett vagy a mostani eredménnyel? Igen, az ember mindig kicsit gyorsabb tempóban szeretné a javulást, meg a fejlődést, de igen, elégedettek vagyunk. Tudnál még valahol gyorsulni, ha most kellene elkezdeni a versenyt? Hát így, hogy már végigmentem ezen a felhordásos pályákon a második körre, mintha nem is azokon a pályákon autóztam volna. Tehát az első körbe úgy mentem, amit a szemem látott, másodikban meg már az agyam is tudta, hogy hol mi fog várni rám, mire kell számítani, úgyhogy valószínűleg most már ezzel a tapasztalattal a fejemmel, meg a pályaismerettel, igen. Hogy érzed, volt előnye az év elején annak a rengeteg tesztnek, amit végrehajtottál? Hát hogyne, persze. Teljesen más íveket rajzol az agyam az útra, ahol megyek, próbálok menni. Igen, egyébként volt. Köszönöm szépen egyébként Burkus Egonnak ezt a lehetőséget, amit biztosított a Yokohama, Müller Tamáson keresztül, és Egonékhoz oda tudtam csapodni. Ennek az lesz a hozadéka, hogy az év folyamán fogok menni ebbe a Suzuki Európa kupába, és tovább szeretném fejleszteni az ívek gyakorlását és a kanyar bemeneti sebességnek a növelését. Mi lesz a következő verseny, ahol indulni láthatunk? Úgy tudom, hogy a Hungaroringen a jövő hónap végén kezdődik ez a Suzuki kupa, és ott fogok indulni egy 1.6-os új fejlesztésű Suzuki versenyautóval. Köszönöm szépen, 2 hét múlva visszagondolsz erre a versenyre, hogy fogsz rá gondolni? Most is nagyon jó szájízzel megyünk haza, mert a csapat ezen a versenyen is közelebb került
az összecsiszolódáshoz. Már 90%-osak vagyunk, mindenki azért dolgozik, hogy én gyorsabban tudjak menni, és ezért nagyon hálás vagyok nekik. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Én is.